2020. novemberének végén 15 helyszínen hajtott végre rajtaütést a rendőrség. Az akció eredménye rengeteg lefoglalt kábítószer, 15 gyanúsított és 10 letartóztatott fiatal. A társaság a gyanú szerint az interneten adta-vette a tiltott szereket. Niki, akinek a valódi neve maradjon most titokban, még aludt a barátjával közösen bérelt budapesti lakásban, amikor megérkezett az ajtajuk elé a készenléti rendőrség bevetést támogató osztálya, és bekopogtak. Aludtam, és ilyen pufogásokra keltem, és a barátom ott állt már a konyhába, és akkor fölkeltem, és akkor kérdeztem tőle, hogy mi történik, és akkor így mondta, hogy a rendőrség, és így lemeredtem, csak ott álltam, és így körülbelül vártam, hogy végre betörjék az ajtót, és akkor már ott már hiába mondtuk, hogy kinyitjuk, ők nem hallották, hogy törték be az ajtót, tehát hogy ilyen mint nem tudom, ilyen beszorítva éreztem magam, hogy itt nincs menekvés. Bejöttek, így földre vittek, megbilincseltek, ordibáltak, akkor fölszedtek a földre, átvittek a másik szobába, a páromat a konyhába tartották, ott kibilincseltek, én csak pizsomába voltam, meg ilyen, egy pohár vizet nem tudtam inni, semmi, és akkor az a baj, hogy az időérzékkel, mert elvesztettem ott, eltelt egy csomó idő, és akkor jöttek, mentek, körülnéztek, kérdezősködtek, aztán mondták, hogy akkor visznek kihallgatni, és hogy pakolnak össze nekem ruhát, mert 72 órára mindenképpen visznek. Nem véletlen, hogy Nikit cserben hagyta az időérzéke. Az élmény, amikor egy csapat rendőr betöri az ajtót és előzönlik a szobát, mindenképpen maradandó. Megkértük a rendőröket, hogy játszanak el nekünk egy rajtaütést, hogy láthassuk és hallhassuk, amit a fiatalok tapasztaltak azon a hajnalon. Korábban egyértelműen szervezetbűnözői körhöz kötődő kábítószerkereskedelem az kezd egy olyan irányba eltolódni, hogy fiatalok online, könnyebb felületeken kapcsolatot teremtenek egymással, és innen rendelnek be nagyobb mennyiségű kábítószert. Illetve ezzel kereskednek, ezt követően ezt értékesítik egymás között, ezeket használják. Ennek sajnos van egy olyan negatív hatása részünkre is, hogy sokszor olyan elkövetőkkel találkozunk, akiknek alapvetően nem lételeme a bűnözés, végig sem gondolják, hogy mit cselekszenek, és az életüket mennyire teszik tönkre ezzel a cselekménnyel, amit elkövetnek. Nem feltétlenül a kábítószer függőség az a motiváció, ami ezt egészet elindítja, és csapdában tartja az elkövetőket, hanem sokkal inkább a pénz és a könnyű pénz, leginkább a könnyű pénzszerzésnek a lehetősége, és az, hogy nyilvánvalóan az elkövetés során nem gondolják ennek a bűncselekménynek a súlyát, nem gondolják végig, illetve azzal, hogy mivel játszanak. Volt egy párkapcsolatom, ami által belekerültem a kábítószerek világába. Én előtte nem fogyasztottam, nem ismertem ezeket a szereket, és aztán sajnos megismertem elég sokfélét. Nagyon kellemetlen tud lenni még rendőrként is végignézni azt, amikor a szülők, akik mit sem sejtettek a korábbi cselekményről, ott sírva nézik végig, ahogy a gyermeküket vagy a más hozzátartozójukat viszik el, vagy kénytelenek végignézni, hogy az ő házukban kutatást hajtunk végre. Ez nagyon egy szívbe markoló és rossz pillanat. Sajnos volt arra is példa, hogy a nagymama elől titkolni kellett azt, hogy a gyermek mit követett el, és úgy kellett kihozni az egészsége, a nagymamai egészsége érdekében, hogy ne kapjon szívrohamot, hogy a kezén lévő bilincset azt takarnunk kellett végig, és nyilvánvalóan a családtagok mást mondtak a mamának, hogy mi történt, hogy ne okozzon ezzel még nagyobb lelki sérülést neki.
a szülőknek egy figyelemfelkeltő dolog lehet, hogyha egy nagyobb anyagi előrelépést tapasztalnak a gyereknél, főleg ami indokolatlan. Tehát olyan pénzszerzés vagy pénz jelei tűnnek föl, ami korábban nem volt egyértelmű. Ezt követően én mindenképp azt gondolnám, hogy a legfontosabb az beszélni az érintettel, és elmondani neki azt, hogy milyen következményekkel jár az ő mindennapi cselekedete. És itt egy minél mélyebb és családiasabb beszélgetés, én azt gondolom, hogy talán ez lehet a legfontosabb és legcélra vezetőbb. Ezen kívül nyilvánvalóan nem gondolják végig az elkövetők, hogy az elkövetkezendő éveket azt nem a bulizással és nem az életük építgetésével fogják tölteni, hanem sokszor a kollégiumi szobájuknál vagy gyerekkori szobájuknál kisebb cellában fogják eltölteni a következő éveket, illetve a tárgyalótermekben és kihallgató szobákban. Ezt követően már nagyon-nagyon nehéz, nekünk ez a tapasztalat, hogy nagyon nehéz az életüket egy normális kerékvágásba terelni. Meg volt a kihallgatás, utána átvittek a Gyorskocsi utcába, talán nem tudom, az a baj, mert este volt, és így nem nagyon voltam képbe, és akkor beraktak a 72 órára. Az borzalmas volt, ott az a 3 nap úgy telt, hogy így végig sírtam, kaptam valami gyógyszereket, és akkor így valahogy eltelt, és akkor vasárnap volt a tárgyalás, hogy letartóztatnak-e előzetesbe, vagy sem. Aztán átraktak egy nagy zárkára, ott sokan voltak, az nagyon durva volt, hogy belépni oda, úgy, hogy ők mondták, hogy láttak a tévébe. A 20 éves lány 4 hónapot töltött előzetes letartóztatásban. A büntetés végrehajtás országos parancsnoksága tette lehetővé számunkra, hogy megmutassuk, hogy telnek az első percek egy börtönben. Jó, álljon a falhoz, meg fogom motozni. Oké, rendben. Forduljon el balra teljes testtel. Letesszük a tenyerét. Emelje föl. Ide nyomjon egy élet, tenyérélet. Megyünk az orvoshoz. Jampot fölvos, meghoztuk a folytatót. Benne, köszönjük. Szép jó napot! Szép napot, feladjunk, megfoglaljon a helyet. Megfogja a felszerelés tárgyait, ruházatát, bemegy egy zárkába, át fog öltözni. Ládába tegye be. Fél 6-kor van keltés, hétvégén 6-kor, mert hétvége van, minden rendszer szerint van. És akkor hát így az ember próbálja kitölteni az idejét abban. Nem tudom, cigitöltéssel, akkor ugye megy a tévé, de borzalmas. Nagyon egyhangú volt az egész, és nyomasztó, tehát így nagyon megterhelt engem mentálisan az, hogy képbe maradjak, és ne változzak át valami állattá. Amúgy a napjaimat nagyrészt kártyáztam, tehát hogy így próbáltam, olvastam sokat, meg sokat írtam, így ezek voltak azok, amiben így tudtam kapaszkodni, meg így a normális világba tartott, mert annyira elzárnak a külvilágtól, hogy az ott mintha egy más világba kerülne az ember. Ugye még nem tudom, hogy mi lesz, nem tudom, hogy vissza kell mennem, vagy nem, tehát így a tervekkel is úgy vagyok, hogy csak így óvatosan, mert az fájóbb lenne, hogyha így nagyon eltervezek mindent, és akkor utána meg azt mondják, hogy 3 év, és akkor az úgy mélyen érintene, úgyhogy nem tudom, de biztos nem ilyen dolgokkal fogok foglalkozni, tehát mondjuk a vállalkozást azt szeretném folytatni, szeretnék majd egyszer családot, meg normális emberekkel körülvenni magam, és egy szép életet szeretnék.